jöjjön meg a hangja. Mert akkor amint ezek az autók kigurulnak innen, lehet szépen libasorba felsorakozni itt a sátor előtt, akkor már nem így merőlegesen kell ráállni a sátor, hanem párhuzamosan vele. És akkor egymás után szépen mindenkit megmérünk, aki benevezett. Közben megérkezett a Peugeot is, hogy 154,6 decibelt mértünk az első körbe. Na vajon sikerül-e újra kicsiszolni ezt az eredményt a Peugeotból? A Samaránál kisebbek a két helyeim, mert a Samara versenyről versenyre hozzá ezt a 154-et. Bár mondjuk most a versenyző, hogy változtatott néhány dolgot a belső részen, úgyhogy még ő is maga sem tudja, hogy ez most segít vagy ront az eredményen, majd kiderül. De hát kockáztatni kell, mert jelen pillanatban vesztésre áll az előzetes eredmények alapján. Úgyhogy próbálkozni kell, mert ez meg 154 decibel fölött is nagyon szorosan a küzdelmek. Kész? Ilyen de papír? Kulti kész. Még Adrián még kész lehet? Oké. Mérés elindult, go! 154,1 a Samarában. 154,4 a Peugeotban. 2 bukott a Peugeot, de 1 fogott a Samara. Van még benne? A 6 tizedből 3 tizedre fogyott a különbség. Még 4 másodperc. Hát úgy látszik, megmaradt az előny. Gratulálunk! Nagyon szép eredmény volt. 154,4 decibellel nyert a Peugeot, 154,1-el második lett a Samara. Hát mind a kettő óriási eredmény. Ezzel vége is van a hangnyomás mérésnek, és akkor jön ez a bizonyos kifogó mérés. Tehát aki benevezett a kifogó hangnyomás mérésre, amint kigurulnak innen a versenyzők, akkor jöhet is egyből befele